Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban új Minecraft Survivors hoztam el nektek. Tudom, az előző az nagyon régen volt, de tudjátok, meg is betegettem, most úgy nem is volt rá idő. Együnk is bele, mert soha nem fogunk a végére jutni. Amúgy majd lesz Fortnite videó is, de nem bízok még benne. Most letöltöttem egy új mapot. Mi a? Na, meg szétnézni. Ó, ott az örülünk voltam. Na, szerintem ez egy ilyen fél órás, egy órás videó lesz. Nem tudom. Na, ilyen más listát. Nem tudom, lehet freeze órásot, attól függ, mikor áll le a felvétel magától. Az a baj, hogy nekem nincs olyan izém, vagy igazítom a kamerát, hogy jobban lássátok. Na, tudom, nincs olyan jó szögben, mint az előző kamera, de most ugye az állványom eltört. Olyan okos voltam. És beteg is vagyok, és ott okom meg úgy fáj, hogy alig bírok beszélni. Lehet ezzel csak egy Fortnite videót is. Ezt feltöltöm, és utána kettő falu egymás mellett. Na mindegy. Amúgy én még nem jártam ebbe a világba. Mostan spannoltam le, és még nem is volt ott adok ilyen módokat, csak hogy hogyan kell a kreatívba, de azt csak akkor fogom, mikor majd nagyon lesz. Helyzet lesz. Nem tudom, hogy lesz egy következő videó, de megpróbálok minél gyakrabban csinálni. Pityauka! Ha beszélet hallgatok a háttértől, akkor bocsánatot kérek. Van a barátomnak is egy YouTube csatornája, azt majd megpróbálom majd valahogy bekopírozni. És majd lehet, hogy a hangomban is hallani, hogy másodnak én adom egy új skint magamnak. Ilyen. Gyere ide, gyere. Na. Folytassuk meg egy év múlva, és ha véletlenül leáll a felvétel, bocsánatot kérek, szar az izom. Nem akarok olyan beszélni, mert a kisgyerekek azok, ha nézik, akkor az fölszülök, mert el fognak engem szólni. Hogy beszélsz ezekben minden? És én meg azt nem akarom. Jó napot, falusi, én csak jövök a veteményesért, mert kell. Tudja, ez egy ilyen már, ez egy nap. Hogy a cukornál
Hallottak a távolból egy ilyen éneklés. Azt tekedezzétek meg, van egy testvére. Mondtátok, hogy ez a ház már egy régebbi. Leteszem a spawn pointomat. Itt megvan a vasgólemet. Csak összeszerezzek valamit, egyvert én is vaskódot, vagy valamit. Emerald. Hogyan kell vasrögből vasat csinálni? És van amúgy sok vason is, hogy nem túl sokat elhasználni, hogy kedhen én. És nem túl sokat elhasználni, és kéne most nekem blokk. Majd ha lesz idő, akkor egy farmot, egy hallgass felcsinálni, de még nem menjünk elő az időbe. Bazd meg! Nócos. Ebből innen meglopok a kupacát. Csak kettőt. Mondom, Alex Csiger, az nem nézik a YouTube-ot, de ha nézni, akkor megkérem, hogy akkor írja majd rám izébe, ugyan egy linket nekem. Valamire. Mindjárt megvan egy full set, csak az. Ott hogy amúgy a melvétet azt nagyon nehéz szerezni ilyen ládákból. Mindjárt leállítom a videót, azt akkor menjen fel a YouTube csatornámra, iratkozzatok fel mindannyian, akik látják a videót, mert szeretnék majd live-ozni. Na, teszek. Na, akkor köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, like és iratkozzatok fel, és majd a következő videóban találkozunk. Csumi!